Én szoktam készíteni a kutyám ételét, de mostanában sokat utazom és viszem őt magammal. Hogyan szoktassam rá a kész ételre? Mert az sokkal praktikusabb lenne. Igen, praktikus valóban, és bizonyos esetekben nem levecsülendő nyilván az ön képességeit, de azok a tápok, amiket mi a saját kis vegykonyhánkban összekészítünk az állatnak, azok többé-kevésbé azért mindig valami hiányt tartalmaznak, nem teljes értékűek. Ezt legegyszerűbben úgy tudjuk egyébként kivédeni, hogyha nem állunk rá egyfajta étrendnek az állandó készítésére, mert akkor ezt a hiánybetegséget akár generálhatjuk a kutyában, hanem megpróbálunk változatosan főzni. Ez most akkor ennyi ennek a kérdésnek az egyik fele. Hogyan tudom átszoktatni a kutyát, az a kérdésnek a lényege. Vannak olyan átszoktató kosztok, amelyek arra valók, hogy a kutyát rávezessék arra, hogy a táp az jó és finom. Ezeket általában úgy érik el, hogy egy adott kis falatka, az többféle textúrából áll, kettő, három, néha négyféle is van benne, amelyet a kutya rendkívül izgalmasnak talál a rágás során, és az érdeklődését kelti föl először. Tehát a ropogtatásra való érdeklődését kelti föl, nem is annyira az ízvilága fogja meg elsőképpen a kutyát, hanem az a fajta érzet, amit a ropogtatás közben érez, ez kelti föl leginkább az érdeklődését, és hogyha ilyennel vezetjük be a tápetetést, akkor eléggé rugalmasan meg fogja tenni, el fogja fogadni. A másik módszer az pedig a keverésnek az elve. Abba a kosztba, amit magunk készítünk, és amit esetleg a kutya már megszokott, abba kezdünk el először csak néhány szemet, majd egyre többet adagolgatni abból a tából, amit szeretnénk vele majd később etetni, és az arányát libikókaszerűen növelve csökkentjük az mi általunk összeállított tápnak a mennyiségét, és eljutunk nagyjából körülbelül mondjuk 2-3 hét alatt el lehet teljes mértékben jutni a 0-tól a 100%-ig. Ha ezt jól csináltuk, és az a táp, amit választottunk, ez egy jó minőségű táp, ami egyébként a kutyának a élet módjához tökéletesen alkalmas, ahhoz passzol, akkor ennek mindenféle akadályát le tudtuk küzdeni, és akkor nagyon, nagyon jól el fogja fogadni az új étrendet.